Ez a tizedik alkalom, hogy HD-szozunk. Nagyon különleges, azért, mert ez a tizedik. És mert ez egy csodálatos exagriff futás lesz. Már van is egy árész áldásunk egyébként a speciális támadásunkra. Úgyhogy, hát én bízom benne, hogy ez most nagyon jó lesz. Tehát, tehát ha más nem is, a cél az legalább az, hogy összeszedjünk egy poszeidos találkozót, és megszerezzük az ő áldását. Úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy ez sikerül. Képzeld, így tegnap kipergettem másodjára is a Witcher 3-at az összes kieggel együtt. Wow, hát ez lenyűgöző, Astromist. Bízom benne, hogy nekem is majd sikerül ezt összehozni, mert mint, hogy nem az, hogy másodjára is kipergetni, hanem kimaxolni a játékot. Kipergetni már kipergettem, de lehet megérne egy újabb misét. Majd meglátjuk, bár akkor már az egyet is kéne nyomni, ha már annak olyan csodálatos szinkronja van. Hát ez egyelőre amúgy jónak tűnik. A Blood and Wine az kimaxoltam. Alanir az annyira tetszett. Ugye most abban is különleges ez a rán, hogy Erberoszi kapuk érhetők el. Elvileg valahol. Ha tudtak erről valamit, erről az Erberos kapuról, nyugodtan elmondhatjátok, mert nekem ez a dolog új. Én akkor kezdtem el vicserezni, képzeljétek, amikor megjelent a második kiegészítője. Most azt hiszem elveszítettem a lovaska, hogy mire gondolsz. De se tudod? Én biztos nem tudom. Annyit határozottan állíthatok, hogy nem tudom, hogy mi van. Nem érzem ezt az árészos áldást most olyan különlegesnek. Hát ha valami tudok, az hogy nem tudom. Azt is ígértem nektek, hogy csinálunk spíres ránt. Na jó, peca. Gyertek ide, halacskák! Jaj, amúgy. Rájöttem, hogy... nektek halk a játék. Már is korrigáltam. Na erre nagy szükség van, skacok. Erre a fegyver támadása, módosításra. Támadása 40 alapsebzést okoz, rövid távon nagy szórással, de 6, mínusz 6 töltény. Szórt tűz. Wow. Biztos, hogy ez a legjobb döntésem volt, de ilyet még nem vettünk fel, úgyhogy hát ki kell próbálni. Max gyorsan véget ér a kör. Nem igaz?
Hát hozhatunk Sisyphus-tal coint. Nem tudod? Én sem. Herceg, jó ideig távol voltál, és azt beszélik, hogy egészen kijutottál innen. Egy ideig el is hittem, de hát mégis itt vagy. Mi történt, ha megkérdezhetem? Valóban kijutottam innen, uram. Mindig mondogattam, hogy elmegyek, de kiderült, hogy jó okom van visszajönni. Nem utolsó sorban az, hogy meglátogassam időnként régi barátaimat. Nos, ezt mindenképp örömmel hallom, amennyiben elérted azt, amit célul tűztél ki. De mi hozott megint erre a környékre? Baráti látogatásnál többről van szó, felteszem. Így van. Azért vagyok itt, mert újra elmegyek. Meg kell tennem valamit. Ha feljutok, nem azt hiszem, így vagy úgy, de nem sokára megint itt leszek. Újra meg újra megpróbálsz majd kijutni innen, erről van szó. Hát, azt mondják, az ismétlés a tudás anyja, Z herceg. Na fogd ezt és utadra is engedlek. 108 coint ad nekünk, Sisyphus. Nem tudom eldönteni, hogy ez a fajta fegyver támadás változtatás miért jó. Jaj, hát használjuk már másik támadást is. Ez a kevés lövés, ez fura. Dionysosnak már adtunk, úgyhogy ő nem érdekel. Ezek mi történt legutóbb, öreg? Úgy tűnik, igen közel voltál, de aztán már nem látunk innen. És most újra ott vagy? Hát próbáld meg még egyszer. Szólításom másnaposságot okoz? Legyen. A szökkenést azt nem akarom. A szökkenésre valami jó Athéné kell. De fura, hogy nem baj igazából, csak szokni kell. Hogy melee range-es lett. Szokni kell, hogy melee range-es lett a fegyverünk. Az meg, hogy felvettük a kezdő fegyvernek a coint, azt most is... Már van egy csomó. Nem biztos, hogy ez bossnál olyan jó. HP töltés, igazából ezen csak nyerhetünk szerintem. Főleg így az elején. Ezen csak nyertünk. Karom kútjából, igen. Semmi. Karom mondjuk jöhet. Na, egy Dionysos. Támadásom másnaposságot okoz. Egy fehér áldás. Legyen az utóbuli. Kárhozat sebezzen többet? Legyen. Nem érzem ezeket. Arany, ott hagytuk az aranyköcsögöt.
Ez fájdalmas volt. Csak az aranyköcsög, a démoni. Figyelmezz a saját hatalmamtól, vagy mi. Szökkenésed kard hasadékot hoz létre az indulás helyén. Jöha, hát ezt még nem választottuk. Wow, na ez mondjuk izgi. Ez mondjuk izgalmasnak tűnik. Barbecue sauce is lesz a Dionysus sauce mellett? Ilyen fényes vagy, Scott? Nem. Nem szereted a Dionysus sauce-t? Látom a részeges Dionysus sauce felajánlott a szolgálatait. Meglehetősen kiszámítatlan tud lenni, így némi szórakozás forrását jelenti számomra. ...73%-kal több ellenfél, de 70%-kal több coin. Azaz Dimoni, az aranyköcsög. Na. Támadásod erősebb és eltérít. Miért is nem? Mi baj lát? Which sister this time? Hello. Gyilkos! Nem tudunk itt közös nevezőre jutni, igaz? Sajnálom, hogy így kell lennie. Gyilkos! Ja? Hol van? Hrrrm, azt mondta. Basszus. Gigi azt mondja. Még 6-szor kell titánvért gyűjteni. Na már nálam is pereg ez a játék. Még jobbába zajlik a felfedezés. Mi mit csinál? Most épp a pajzsot fogom majd próbálgatni. Kösz, hogy bemutattad. Na, örülök, Szemez. A Crusader Kings akkor ezek szerint nem javult meg. A pajzs jó tud. Én nem vagyok vele olyan ügyes. Hát nem is tudom. Hozzuk Dionysust. Ilyet az új DLC is várni kell, még javítják. Tisziphone az majdnem olyan volt, mint az iPhone 10. Ja, hogy Tisziphone. Értem. iPhone-etis. Az is egy fória? A kicsi iPhone-etiszed elfod az Immortals? Láncsára vannak gondolok, de fura, hogy ilyen még megtörtént.
getting warmer. Amúgy ez most egy ilyen teljesen random build akar lenni. Ha összejön. Random build-el is valameddig el lehet jutni. Amúgy jó, hogy már sokkal előrébb vagy, majd a vodokból tudok lesni, mit, hogy ne csinálják. Hát figyelj, igazából mindenkinek más a stílusa. Úgyhogy meg kell találnod az adott fegyverhez a jó áldásokat. Ezeket megérte most eldobni. Ott lesz a portál, amit keresztel? Igen? Tényleg látom. Köszi, tényleg ott van. Na, a franc minden. Ugrál mindenki! De dodge nagyon jó lett. Dodge-ra, dash-re nagyon jó lett volna Athéné. Támadásod másnaposságot okoz. Jöhet. És akkor tudunk sötétséget fixedni. Az magántulajdon! Ja, nem nagyon szeretek range karakterre lenni, de az így például nekem most bejött jobban, mint az alapkar. Aha. Hogy micsoda? 10-es heat level szükséges ehhez? És ehhez mindig 10-es heat level kell, amúgy már akkor ez kár volt megvenni. 10-es heat levelig szerintem én soha nem fogok eljutni. Köszi szépen, Suti. Come on, let's fight! Ha nem tudom, miért odalőtt a karakterem, de ha ő azt úgy látta jónak. Yeah.
pont rácsúsztam. Akkor annak valami nagyon hardcore csúsznak kellene. Hát valami boon fejlesztés volt, ahogy láttam. Jaj! A 10-es hit kell hozzá, akkor nem hiszem, hogy csak egy bont fejlesztene. Akkor lehet, hogy jóval többen. Nice. Akkor ezek szerint van olyan ilyen szoba, ahol ami nem 10 hit levelbe kerül, hanem még tudom én egybe. És ez a game, amire azt mondta, hogy kontrollerzerszel könnyebb és jobb. Alapvetően nem szeretsz kontrollerre játszani, Szemenz? Poseidon, na ez. Srácok. Muszáj nektárt ajándékozni neki. Na. Jó erős amúgy a sima támadásunk. Világ életemben PC egér bír a kombó. Na és hogy lett egyébként kontrollered? Poseidon nagybácsi, nagyszerű volt megismerni téged, uram. Hát parancsolj, ez a tiéd. Ó, igencsak meghat a szereteted, kis unokaöcsém. Ha nem, azt hiszem, nekem is van cserébe valami pont neked való. Kagylóhéj, na ez kellett nekünk, srácok. Hírét vettük, hogy igazán nagyon messzire jutott el, unokaöcsé. Kar nyújtásnyira a felszíntől. Folytasd csak így tovább, és a segítségünkkel biztosan ki fogunk hozni onnan. Speciális támadás ellök. A kartasadék helyett, árész helyett. Első 10 másodpercben erősebb. Sebződéskor istenmérő gyorsabban töltődik. Vízi erő. Ó, ezt még nem választottuk. De sótól kaptam karácsonyra, hogy... Játszok, és gondolta örültem neki, és van amikor hasznos, de van amiknél nagyon nem megy az irányítás. Na hát látod, legalább ennél a játéknál jól jött. Az a szerencse, hogy Astromist megteheted azt PC-n, hogy na basszus, hogy kontrollert használsz, de fordítva nem feltétlen. Na? Meghaltak Dionysosba. HP helyreállítás. Nem veszünk semmit. Azt mondja, hogy kulcs, ékszer,
boss. Szia, Kovász. Jajjaj. Jújjúj. Na, miért, Kovász, te miket szoktál nyomni PC-n? Jújjúj. Hú, micsoda bőrszlet kapott. Az, igen, a bombát elfelejtett, hogy eldob egy bombát maga után. Igen, most már csak egy esélyünk van. Szimulátorokat? Ó. Oh. Jújjújjújjúj. Erre jut eszem, hogy a, azt a izé farming szimulátort azt úgy kipróbálnám majd egyszer. Azon mindig agyaltam. Itt most arra céloztam egyébként, Szemensz, hogy konzolban hiába dug szegér billentyűzetet, nem mindig nem minden esetben tudod használni. A kert az nem jó szimulátornak? Ja, hát én itt szántani, vetni, aratni akarok, meg ilyenek, Szemensz. Úgy tűnik, az a révész megbízható halászállító, és így már hárman vagyunk, azt hiszem. Dobásom kartasadék, karthasadék hatásait tovább tartanak. A modest fellowship expands. Praise the sun. Hoppácska, Astral Mister. Micsoda, micsoda ajándékozások, méghozzá a csatornán a második, köszi szépen, hogy az első hónapját ezzel lehetővé tetted, köszi szépen a támogatásodat. Srácok, peregjenek a szvegek. Majd otthon elszámolunk. Köszi szépen. Vonza az ellenfelet, ez izginek tűnik. Másnaposságot okoz, 9 a sebzés, a kárhozatnak 128 lenne, itt meg erősebbek leszünk. Sebezzen többet az autóatakunk. Köszi szépen, Szemez, Hero és Elsebát a pergetés, nyugodtan pergesetek, szabad? Szabad most. Csonthűdra! Nagyon erősen gondolom egyébként ezt a másnaposságos áldást. Hopp, ott belementünk a tűzbe. Legalább a hidrát jó lenne megölni. Tényleg elfelejtem használni a special támadást. Pedig hát az is van. Húha. 23 HP. Hoppá.
Nem. Ezt össze kell hozni. Oké. Okay. Volt, hogy tiéd ott volt? Hát igazából itt arra célzok, Szemensz, hogy ismét csak a célzások, hogy alapvetően nem lehet spamálni. Imótot se nagyon. A hype-ot lehet, meg a szeget a megfelelő időben. Na, kaptunk 27 pésztet. A kapálás és a gyomlálás, mafó. Hát, ha megteremne a gyom, amit lehetne kapálni, akkor mafó lehetne, de nem nagyon történik ilyesmi. Tehát, hogy ebbe a földbe még a gyom se terem. Menjünk tovább, hát most mi baj lehet, srácok? Hogy így más nagyon nem tudunk csinálni. Ez egy ilyen tök random build. Megyünk előre. Ó-ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho. Aranyköcsök. Na és akkor egy módosítás hát, ha segít most még rajtunk. Hát. Én úgy ítélem, srácok, hogy ez a build nem életképes. Sajnos. Aztán, mi történt? Támadásod átüti az ellenfeleket, és páncél ellen 50% sebzést okoz. Hát ezt még nem választottuk. A speciális támadásom pedig rakétává válik. Legyen ez az átütő tűz. Csak jó lesz, igen, én is ezt mondom. Igazából, ha másra nem, proféciák teljesítésére abszolút jó ez a build. Athéné leváltatná a dash-emet. Kedves és kellemes. Gyere csak vissza. Nem tudom, miért oda ment a lövés. Harcias fivérem, Árész elért téged, igaz? Én mindig is nyugtalanítónak találtam a viselkedését. Úgy tűnik, neked legalább segít. Egyelőre. Ne, de se baj, ez is nagyon jó. Mondom, ez egy ilyen random build. Minden is van ebbe a buildbe. Van itt Dionysos, Árész, Athéné, Árész, Dionysos. Ebben a sorrendben. Hát, na. Na hát ez érdekes. Ez egy duó szoba. Árész és Athénével. Lehet, hogy most itt meghalunk. Azt mondja, hogy elfogadjuk Árészt. Háborúzzunk hát együtt. Na tessék, a kard hasadék hatásaid minden egymás követő találattal többet sebeznek. Találatonkénti sebzés növekedése plusz 2. Tessék.
A családunkban senki sem kerülheti el örökké, hogy oldalt válasszon Zagreus, de legalább választhatjuk az értelmesebb oldalt. Csalás. Francba. Nem baj, megvan Poseidon. Legközelebb talán együtt működsz velem. Szeretném azt hinni, tanultam ebből valamit. Hipnosz, na mi újság? Itt az en, hogy egy pillanat alatt sültél ropogósra egy főnix urna robbanásában odakint. Hát, ha engem kérdezel, tényleg távol kéne tartanod magad azoktól. De nem tettem. Lám. Azt nézzétek, ezt én kértem ide. Nagyon fontos volt és nagyon menő lett. Sajnálatosan ritka, hogy okom van erre, de most köszönetet kell mondanom, fiú. Meggyérítetted a templomunkat rongáló szatírokat és kártevőket. Riasztó ütemben szaporodnak a nyavajások. Nem a te parancsod teljesítik, de épp oly problémásak, mint minden nyomorult szolgád, akivel találkoztam. Meglep, hogy nem jöttök ki egymással. Azok csapás e birodalomra, bár jól kordába tartjuk őket egyelőre, és miután rendben, ha meghaltak, hajlamosak, engedelmességet esküdni nekem. Nyámnyirák. Hát itt most újra gyűjtjük a gyémántokat. Jó, Orpheus. Orpheus, azt mondtad, az élet egyik igazságtalansága volt, hogy Eurydikén nem kapja meg a neki álló részt az elismerésből az általa írt dalokért. Nem tehetünk valamit? Hát, nem tudom, barátom, miután az emberek a fejükbe vesznek valamit, nehéz lehet megmutatni nekik, hogy más lehetőségek is léteznek. Mit lehetne tenni? Nem tudom, szólni nekik, hogy tévednek. Udvariasan vagy... Nem úgy. Vagy elmondani nekik, hogyan pontos. Világgá kürtölni, hogy van valójában. Nem tehetjük ezt? Pillanat, srácok. Kalácska le szeretné venni a lámpabúrát a fejéről, úgyhogy segítek rajta. Hogy ilyet ne tegyen. A lámpabúra megvédve. Világgá kürtölni? De én ehhez udvari zenésze vagyok. Dalaim már nem érnek el túl sok fülhöz. Habár gondolom, ez a sokányit, ők is a hallgatóságom. Gondoskodnom kell róla, hogy tudják, kinek a dalait éneklem. Kalácska, azt hiszem kezd rájönni, hogy hogy lehet leszedni a fejéről a lámpabúrát. Így próbálja beszorítani magát tolatva. És hát nyilván nem lehet úgy megkötni a lámpabúrát, hogy szoruljon rajta, mert hát azért nem tenne jót a torkának. Úgyhogy lazára van véve, de még így is trükkös. Tehát egy hihetetlen. Akkor terjedni fog a hír, ebbe biztos vagyok. Nagyon ravasz. Hát amikor a óra ezt ráraktuk, második alkalommal, amikor kimentünk a kertbe, jött valami ijesztő dolog, elkezdett tolatni, az kihúzta magát a hámból. Nyx.
Összefutottam odakint Thanatosszal, segített nekem, de azt hiszem eléggé feldúlt, hogy csak így leléptem. Thanatos aggódik érte egy gyermek. Remélem tudod, hogy bármiféle haragot érzel is felőle, az nem az, amit legbelül érez. Kérlek, bocsásd meg gorombaságát. Elkezdett ugatni? Hát, Kalecska még olyat nem tud. Dusza, nem bosszantani akarlak, de aggódom, hogy ki fogsz égni, ha folyton a korlátaid határán túlra hajszolod magad. Biztos nincs szükséged pihenőre? És hogy csekkolgat közben engem, Kalács? Mi biztos, herceg, ez az én lehetőségem. Én vagyok Hádész házának gondnoka. Most folytatnom. Folyamatosan a legjobban kell teljesítenem. Nagyon köszönöm a nektárt. Á! Tehát most nem is adtam neki. Tudj meg többet a Dusza és a közted lévő kapcsolat mélyítésével. Na, az arra kíváncsi leszek. Magmár pokolhal. Egy titán vérér, 200 ékkő. Mehet. A kutyának adtad az elsőt? Azt hiszem amúgy én is szemez. Munka jóvá hagyva apám nevében, nem itt a törődne vele. Úgyhogy most már megvan nekünk a legdurvább ládikó. Ez, hogy még több értéket tartalmaz a láda. Na nézzük, hogy járunk ezzel. A tenger istene. És amire tudunk tenni, az jelenleg az, hogy több HP-m legyen. Tessék. Ja. Most, szerintem most nem simogattam meg először a kutyust. Na haver, hadd mondjam el neked, hogy elég sokat fejlődtél. Szerintem az okosság nagyját, amit összeszedtem, most arra már tudod. Így hát teljesen kifogytam a javaslatokból. Azt hiszem csak egy dolgom maradt. Itt állni mindörökre, hogy kedvembe elagyalhassalak bármilyen fegyverrel, amivel épp jól esik? Aha, na ugor neki. Na tehát, kagylóhé, és akkor még egy valami hiányzik. Mi az az egy valami, ami hiányzik, srácok? Kinek nem adtam még szerintetek? Kiéd át az utolsó? Na tehát Poseidon... Hát, amúgy nem is tudom. Legyen Poseidon. Should take my spear. És spearezünk. You don't know me a weapon, are you? Heat level 1. Nem kell a heat level 1. Ügyelj, hova lépsz, te tökfilkó? Az én házam nem disznól, amit mindenedben, menetedben bemocskolhatsz. Fajankó, azt mondja. Az utolsó, az HD szerekje, de az csak később lehet megszerezni. Ó! Oh. Összíszínésztál. Unokaöcsém kegyetlen apát Hádész, az ő bátyám. Ja, hogy ő a bátyám, tudtad ezt? Nem igazán szókimondó fajta, soha nem is volt, ritkán értettünk egyet a dolgokban. Wow, dobásod egy területen sebzi és ellöki az ellenfeleket. Hát ez elsőre, ez konkrétan elsőre volt, srácok. Mikor látom itt? Itt a kapu, az Erberos kapu.
kellene majd nekünk egy káosz kapu, hogy hátulról a sebzést. Ja, látjátok, ez meg 5-be kerül. BTF. Nem baj, most már ilyenünk is van legalább. Kellene egy kapu, amivel a hátulról való sebzést tudnám erősíteni. Jesszus! Arany köcsögöt nem látok. Úgy sem érdekel. Nézzétek meg, elszúrtam. Az Emberus kapu területenként kerül 5-tel többbe. Ó, Laja, köszi szépen! Na hát, ezt nem tudtam. Jézusom, tehát akkor van, hogy 15-20-ba is kerül az Emberus kapu. Akkor... akkor ez tényleg kár volt kiváltani. Tényleg most valami jó kis Poseidonos buildet, ilyen falnak csapkodósat akarok összehozni. Hé, az az örök láncsa? Varasza? Nem igaz, régen apát használta, ugye? Vadászathoz kicsit díszes, de a láncsa az láncsa, ahogy mondani szoktam. Legyen ez a támadás. Proféciákat teljesítünk. Akkor ez se lesz kiután, srácok, legalább a proféciák teljesülnek. Na, nézek, belecsárgyoltam. Legalább 3-at sebeztek. Jesszus! Na, itt van. És? Még időben észrevettem, meghallottam, srácok, hogy lehet horgászni. Rá kell állni a fülemnek, hogy erre is kell figyelni. Na. Skylla sarja. Skylla a sár. Na, ilyenünk se volt még. Ja, ez új tudsz. I can take it. Aranyköcsöget nem látok. Úgy tűnik Poseidon nagy uráldását kínálta neked. Meglehetősen dicsekvő és harcias tud lenni. Apád és Zeus nagyúr legkevésbé vonzó jelenvodásait egyaránt mutatva. Az előbb titokban elmorzsoltál egy könycsepet, amikor a titánvért becserélted ékövekre, endgame-be azt kell majd farmolni. Jaj, hát én szerencsére csak 10 szökkenésig megyek el. Úgyhogy azért bánok ilyen könnyedén ezekkel a dolgokkal. Egyébként mi az, amihez annyira kell a titánbér a fegyverek fejlesztésén kívül? Ott van. Van Demeter és van Poseidon. Csak a fegyverek fejlesztéséhez? Aha.
dobásod egy második lövedéket is lő, amely kevesebb alapsebzést okoz. Wow! Ez nagyon izginek tűnik. Bár a feltépettség is nagyon jó lenne, de a duót ki kell vennünk. Hiszen a duók és a legendások azok új dolgot tudnak nekem mutatni. Wow! Wow! Hát ez nagyon király. Wow, hát ez nagyon király. Nagyon-nagyon tetszik. Na, hát ez az első felpimpelt láda, 150-et adhat. Nézzük meg, hogy mi mélyre megyünk vele. Wow. Ah, that's enough. Wow. Nice. Ez jó cucc, ez a dupla lövés. More louts. Jaj. Oké, tehát akkor kell olyan, amivel többet tudunk majd dobni. És még Poseidont kéne erősítenünk. Power of Olympus. Stronger still. Onnan ki. És közben lejárt a káosz követelménye, úgyhogy most már a hátulról a sebzés sokkal erősebb lesz. Hát elmehetünk kulcsér vagy ékszerér. Vagy változtathatunk ezen. De én azt mondom, hogy ezen felesleges változtatni. Vagy változtassunk, tessék. Végül is max HP-t hozunk. Ez. Tara. Tara. Persze megsebződtem. De attól még Tara. Hát kell a fegyverváltoztatás. Örgő támadás. Speciális támadás nyomvatartásával legfeljebb 200% alapsebzés, de a minimum távolság kevesebb. Aha. Örgő támadás szívóssá tesz és pulzáló sebzést okoz. Aha. Hát érdekes. Ilyet még nem választottunk, úgyhogy a profécia szempontjából mindenféleképpen jó. Got a feeling it's to Siphony this time. What do you know? Már megint gyilkosság van. Nem értem, de nem az vagyok, akinek gondolsz, apám küldött téged. Hogy megállíts, ez minden? Gyilkos! Na hát, jó pár szal rám csúszott. The
Tényleg amúgy dobálhattam is volna. Na hát azért még egy 13-as sebzés bevitt a végén a szemétje. Hope she won't be back anytime soon. Na, 100-as HP. Maradunk a Poseidonnál. Ú, jó sok pénz jött. Eladni nem adunk el semmit. Speciális támadás többet okoz, több sebzést okoz, az jöhet. Megyünk tovább. Now we're getting somewhere. Aranyköcsögöt nem látok. De Hermészt igen. Hát igen, erre kéne valami. Mondjuk a Athéné? Nem tudom. Eldobáltuk. Újabb üzenet az Olymposzról, főnök. Ezúttal így szól. Zagreus, fordíts annyi időt az idejére is rá, amennyi szükséges. Tudjuk, az út biztosan veszélyes, és biztosítunk támogatásunkról, bármeddig tartson is. Na ez mit szólsz? Azt, hogy gyorsabban essen ki az enemiből a vérkő, sokkal gyorsabban. Azt mondjuk szólom. Barón, hoznak egy kis pénzt. Hát igen, itt ez már tényleg kézbe kerül. Hát legalább jól néz ki, hogy itt van egy ilyenünk, igaz, hogy nem fogjuk tudni használni. Egyiket sem. De van. Szia, George! Na hát, azt hiszem kettőbe is belecsúsztam. Kezdett viszketni az orrom. Francba. Jujjuj! Vast riches. És ez itt az eladás, ami minket nem érdekel. És ez most mi volt itt? Rácsúszott a lávára magától a karakterem. Még tudunk hozni pénzt. Bár már inkább lehet a max HP-ra kéne rámenni. Indokolatlan sebzés beszedések. Száz pénz. Na hát ott egy Zeus, ami amúgy jó lehetne, de inkább megyünk Karónhoz. Ennyi pénzzel Karónhoz kell menni. Hú, és még horgászni is lehet. Szerintem is ez egy halott. Maga már!
Aranyköcsög. Na tessék, Déméter. Amikor nincsen vérkövet, 10%-kal kevesebbet sebződsz, és többet sebzel. Hát... Max HP növelés. That's a relief. Miért is nem? Mizus George. Na, tessék, Dionysos. A bárkán. Ja nem, ez még nem a bárka, azt hittem. Jújjújjújjújjújj, hát elégek. Ő beszorult oda! És az a gond, hogy nála voltak a vérkövek. Új. Hát, az, hogy rácsúszok mindig a izére. Lávára. Na. Szia, szia, Sirakkal. Na, hogy jár a túléléssel, kedvenc alvilági istenem, Zeg? Bírod még? Vagy mi van? Fogadok, mindjárt jobban érzed magad. Szökkenésem másnaposságot okoz, szólításom másnaposságot okoz. Na, ez amúgy a speciális támadással másnaposság, az tetszik. A szökkenésre kéne még valami. Szök-szök. Aha. Recs. Na hát, ez mellé ment. Itt úgy néz ki, ez fordítva működik, Szemenz. Ó, ott ég. Na, és még így is eltalált valami. Én a fettem elcigét, mondtam a sáncnak, valami egyszerűt akarok, semmi csicsa, erre eljöttem egy olyannal, ami RGB is. Hát, az nem csicsás. Ez volt a legegyszerűbb. Remélem az alaplapot színével lehet majd szinkronizálni. Csiraka. Ha nem olyan akar, fogadj. Konkrétan azt hiszem, hogy hányszor használom és mennyi ideig. Nice. Nice. Jézus Jameska. Eladni lehet, azt nem akarunk. Ez amúgy tök menő. Búnnövelés karon. Na karon, gyere. Gyere karon. Ha megint Dionysos. Más naposság hatásaitól az ellenfelek lassabban is mozognak, tessék. Vegyek HP-t. Gyere HP! Delicious. Delicious.
másnaposság erősebb, jó. Ez egy erősebb másnaposság lesz. Hydra, én úgy érzem, egyszerűen nem tudjuk megérteni magunkat egymással. Jó. El is felejtettem, hogy ő ilyet is tud. And clear. És tiszta. By my birthright. Születési előjogom. Orgászni nem tudunk, a boss kill meglett. Szárom extra pénzt kaptunk. Maradhat a Poseidon bent, bár lehet, hogy Athénére kéne cserélnünk. Maradjon a Poseidon. Tudj meg többet Illusion területére lépéssel. Tehát még 50-szer kell idejönni. Tartaroszra meg 39-szer, Aszfodéroszra meg 42-szer. Káoszhoz 38-szer kell menni, és a Styx területére meg 9-szer. Görögországra meg 5. Kemény. Micsoda elvárások. Lehet a pénzre kellett volna inkább menni. Hello ellenség. Igen. Én azt érzem, hogy ez gyengosz. Majd a boss ellen. Mörgő támadása sokkal gyorsabban töltődik fel és áll helyre. Érdekes. Ez a pörgő. Nem nagyon használom amúgy. Poseidon jöhet. Yeah.
hogy így alig sebez egyébként. Dobálom. Sokan meló ide, szeretném beküldni, én legközelebb maradok kicsit csetelni, sem ide jót, itt a webi. Köszi szépen, Doki, nagyon szépen köszönöm az 53 hónapnyi támogatásodat, mint feliratkozott vadász, remélem, hogy minden királyságos veled. Köszi szépen, hogy már jóta, ilyen régóta támogatod a csatornát. Olympos, fogadom ezt az üzenetet. Az áldások, amiket találsz, hatásosabbak. Minimális áldás ritkaság, eposzi. Wow. Mai menü? Legszépen pirítós volt madari, ahó. És krumpli püré alacskával. Mire azt mondta Adria, hogy nem nagyon van benne szálka, mégis volt. Mondtam neki, hogy ez úgyis így lesz. Jól van, Doki. Nyomjad, nyomjad aztán. Azért a szórakozásra is usson ide. Mindig azt szoktam mondani. Azta, hát ez nagyon elment. Astromi szemez, Attika. Köszi szépen a pergetést Dokinak. Rendes tőletek. $405. Van itt nekünk Demeter, és van itt nekünk fejlesztés. Demeter, harcsapaprikást fogsz rendelni? No, csak madari. Csapjunk itt össze megint, mielőtt szembeszállsz a bajnokkal. Sose fogunk harc nélkül átengedni. Egyáltalán nem olyan vagy, mint Ézeusz. Miért támogatsz mindent, amit mond és tesz? Önálló ember vagy. És Mika? Ézeusz király életembe levágott, halálomba megmentett. Erebuszba kerültem szörnyetekként, amikor meghalt, rám talált, és befolyását használva idehozott magával. Ez szép tőle meg minden, de nekem úgy hangzik, ezzel kvittek vagytok, tekintve, hogy eleve ő ölt meg. Nem, nem vagyunk. Érte és mellette fogok harcolni mindörökké. Viszonzásul, mert segített megértenem, ki vagyok pontosan. Intense, srácok. De hát nem is arra lövök. Köszi, Attika!
Ghostface, wow! Köszi szépen a negyedik hónapos támogatásodat! Üdv újra itt köztünk, srácok! Egy újabb Swag Spam mehet a cseten? Mutassátok meg, hogy hogy kell ezt csinálni, skacok. Na hát, itt az előbb azt láthattátok, hogy amúgy a Bika patternjét nagyon jól kitanultam már. Hát... ez egy kicsit uncsi volt, de... sikerült. A lányom ki egy közrendő földműves fiútól született. Hát kis csemete. Nem voltam valami kedves hozzá, azt hiszem. Az apja elhunyta után semmiképp. A halandó vére tette gyengévé. Halandók szülötte. Halandók ragadták is, elgyanítom. Hát most megfizetnek. De zsír. De zsír. Áldásaid egyszerűek lesznek, majd három találkozásonként ritkaságot kapnak. Az egyszerű az azt jelenti, hogy az istenek áldásai természetüktől fogva rendkívüliek, de ez a hétköznapi változat. Lesz a stream az új Wolfgangra? Na ná! Na ná! Na ná! Még szép! Majd egy jó gofri a filmről, csak most esernyőt is viszünk. Én nem megyek oda a pulthoz, madari. Én nem. Mikor jön ki az új Wolfkiek? Hát most jött elvileg az utolsó patch ez a content, ez az utolsó nagyobb patch ez a content, ez úgyhogy... hát gondolom idén. Valahogy. Aha, megtalálták Aron, undok holmiába rejtőzve. Igaz-e, öregem? Na remek, remek, tessék. Másnapos szökkenés. Három vagy több ellenfél, másnapos többet sebze. Jöhet. Azt nézd, ez micsoda itt? Kölcsönvétel. Mi a manó? Köszönöm, Karon! Bocs! Hoppá! Karon, figyelj, meg tudom magyarázni, csak az van, hogy megszoktam, hogy elveszek holmikat szerte apám birodalmába. Nem lopni akartam tőled, őszintén. Ez nem a megértés hangja volt. Várj, miért lengeted olyan fenyegetően az eveződet? Azt a rohadt! Azt a rohadt! Azt a rohadt! Basta!
Oké. Okay. Ó, azt a rohadt! Várjunk, győztem? Nem árt tagsági kártya nekem. 20% kedvezmény. Wow. Hát ez elég kemény is volt, srácok. Achievement. Köszi szépen, skacok. Ez jó volt. Amúgy... lejjebb esett a minősége ezeknek a képességeimnek, de úgy néz ki, hogy hülyeség volt választani, mert epic minőségűek voltak, én meg lejjebb fokoztam őket jóval. Úgyhogy szerintem hülyeséget csináltam. De! Visszakapta! Visszakapta, epic lett mindegyik. Jól van. Akkor félreértettem. Tehát akkor 3 encountering gyengébb minőségűek. De itt meg most minden eposzi. Tehát gyorsabb támadás, gyorsabb mozgás. A dovás nyomva tartása gyors sorozatot lő. Hát... kell a gyors sorozat. Azt mondja karon. Hűha. Minden áldás, amit kibeszünk, eposzi. Dobás, valami támadással és speciális támadással találva a célkövető nyilat lősz. Fogácsa. Profécia beteljesült. Epikus, arra gondoltam. Az epoxi az más. Állítólag. Hé, Karon, ugye nem maragszol rám a legutóbbi bunyónk miatt? Hiszen gondolom, hogy adtál nekem egy hűségkártyát. Az azt jelenteti, minden rendben. Csak biztos akartam lenni benne. Hát ez megnyugvás. Na, srácok, nincs HP-m, boszké jön, pepperoni. Uraim, visszatértem. Az Istenek újfent próbára tesznek minket, Asterius, hisz mi mással lehetne magyarázni egy közeledő ördögöt oly áldásokkal bírva, amelyek egyébként csak magunkfajta hősökhöz illenének. Biztos, majd ugye tudod, hogy rokonok vagyunk. A holtak istene az apám, biztos elterjedt a híre. Nem mint a hód alatt teljes bánásmódot várnék a magad fajtától. Helyes, mert semmi olyat nem fogsz kapni. Az istenek az én oldalomon állnak, nem a tiéden, szörnyetek? Mi dolgunk volna téged segíteni? Ezek a nyilak elég vadak.
Ah, és ne, és felök lehet. Mire ilyen szuper áldásokat szedtünk össze, felök lehet, meghaltam. Nem baj. Proféciák teljesültek, annak pedig nagyon örülök. Figyelj, meg kell mondjam, szerintem nem igazán van esélye Tézeusz és Minotaurus ellen együtt, de arra esetleg pont lehet esélyed, hogy megszerezzed nekem a Minotaurus aláírását. Aha. Akire úsznia, attól félek, hogy apám, ha megtudja, hogy segítettél engem, akkor nem lesz veled nagy lelkű. Ne aggódj miattam, legény. Apádat még mindig leköti az a munka, amit én csináltam neki, még ha halandó napjaimban. Meg aztán nincs, amit elvetne tőlem. Közös megállapodás van közte és köztem. Milyen volt mostanában a viszonyod Nyxedusza? Nekem elég határozott, felettesnek tűnik. Rendbe kijöttök? Ó, Nyx úrnővel? Megteszem, amit csak mond. Miért mondott valamit rólam? Jaj, biztos mondott, hát miért is kérdeznéd egyébként? Elveszítem a munkám? Nem, semmi ilyesmi, csak egy érzés, amit kettőtök közötti beszélgetések láttán alakult ki bennem. Nem mindig jöttem ki Nyx-el, de tudom, hogy nagyon fontos neki ilyen ház, és benne mindenki. Téged is beleértem. Haha. Hát ezt jó tudni. A munka teljesítményem fontos neki, az már biztos. És megteszek mindent, amit tudok, hogy teljesítsem, és meghaladjam az elvárásait. Mondd ezt meg neki. Mert a Simi? Simi közben tudok inni. Kerberos, mint mindig, ura és parancsolója lábainál fekszik. Most mi lesz, Nyx? Tisztában vagy vele, hogy milyen veszélybe sodortad őt? Azt állított, törődsz veled, de most azzal fenyegetsz, felfeded előttük? Hádész, mikor akár csak egyszer nem voltam én tisztában azzal, pontosan mit készülök tenni? Nem fogok bajt hozni a királynőre, és a fiat sem. Bajt a királynőre? Várjunk, miről beszéltek? Gyermek, Zagreus, szándékodba áll elárulni szülőd anyád hollétét az olimpasziaknak? Nem, persze, hogy nem. Úgy tűnik, elégedett az egyedül léttel. Elfogadod a szavát? Hogy tudsz bízni abba, hogy nem dönt romba mindent? Pontosan úgy, ahogy abba bíztam, eljutott minket idáig. Grah. Azt mondja, hogy hát jó lenne még nekünk gyémánt. Mindig is meg akartam kérdezni, Orpheus, hol tanultál meg így énekelni? Tényleg, maga Apolló volt az, aki tanított? Ó, hát sok különféle forrásban tanultam, Zagreus, már hogy mielőtt minden illetem egyetlen forrásból kezdett volna eredni. Neki tulajdonítom az eredményeimet, meg Apollónak, meg az isteneknek, meg a gyakorlással töltött jelentős időnek. Azt mondja, hogy hoztunk halakat. A Skylla 30 ékszert hozott, hogyha jól látom. Ja, biztos. Egy jók leszünk. Tudom, kicsit abszurd, de nekem tulajdonképpen tetszik itt. Halálóka, bogár. Egy hangya. Artemis, minden áldása meg lett. Még Poseidontól kell. Athénétől is kell. Árésztől is kell. És Dionysosztól is kell, meg Hermésztől is még kettő. Meg Demétéröktől is már csak egy kell, wow! Hát ez nagyon király. A duó és a legendás áldásokat erősítjük 1%-kal. Majdnem 10 000 megölt ellenfélnél járunk. És maradunk Poseidonnál. Húzzuk az ő kipszékét. Na és megnézem ezt az achievementet, srácok.
Mi ez az achievement? Azt mondja, hogy earn a loyalty card. Ez a loyalty card, ez megmarad örökre, vagy minden egyes körben meg kell ölni Karont? Boxolunk. Most ilyen boxolós, Poseidonos tört kéne nyomni. Szóval mi történt pontosan azzal a korábban rózsaszín ablakkal ott? Most vészjószró narancssárga lángok vannak rajta, és egy hatalmas szenvedési szerződés lóg fenyegetően a kijárat fölött. Apám itt járt? Haver, én arról semmit sem tudok, komolyan. Csak el voltam itt magamban, mikor hirtelen puff, hátba találtak, darabokra estem, fogalma se volt, mi történik. Mikor végre észhez tértem, az ablakos meló már el volt végezve. Utom al örök? Zsír, nagyon zsír. Köszi szépen az infocinisztán. Na és akkor heat level növelést nyomjunk, tehát bírói idézés. That's as much heat as I can get from mindjárt, mindjárt azt mondja, hogy ez. Don't need to turn the heat gauge so high to earn those bounties. De fura. Hát, hogy heat level 5-ön nem fogok kapni rewardot. Akkor miért nyomjam heat levelem? Nincsen reward, nincs heat level. Ha! Igen, szívós akarok lenni. Na, már rögtön egy káosszal kezdünk. Szövetkezzünk apád urat bosszantására és ismeretségeink kibővítésére arról, mi lehetséges és mi nem az alvilágban. Aha, többet sebez a támadásunk 36-tal, hát ez... Na, több pénz. Hát inkább akkor a dobást választom. Edd, amit a legjobbnak gondolsz. Nem szabad dobni. Igazából nekem nem számít, mert elboxolgatok én itt. Na, mehet a speedrun jellegű futkosás. Aranyizét nem látok. Csengést se hallottam. Hát itt bizony hílálnom kell magam. Aranyköcsök ismét nincs. Arra meg nincs pénzünk. Na hát, ezt itt benyeltük. Na, ott szépen belecsúsztam. My boon from Master Chaos has evolved. Oké, Demeter Posse... Na, ott is van. Ott is van. You lads again, huh? Jújjúj! Jújj, hát abba bele is álltam. Gyere csak vissza. Jó, és akkor... Ha-ha-ha, kicsi Hádész! Biztos voltam benne, megvan a rátermettséged meggyéríteni azon áruló folyólakok sorait, akik felszíni tengereimből apád birodalmába szöktek. További jó halvadászatot kívánok.
Nem baj, legyen a dobás. A profécia beteljesült. Micsoda? Mivel teljesült be a profécia? Ezt még nem választottam, de hát ez volt legutóbb is a dobás. Érdekes. Na hát. Nem akarunk innen semmit. Viszont a pénz az jöhet. Még vannak? Ha! Bub. Ott egy aranyköcsöm. Shiny. Aztán van nekünk sötétség, arra megyünk rá. HP. Hát a hit level 5-ért talán ezért érné meg. Még több pénzünk legyen. Dobás erősítés, és ahogy láttam, itt nem volt más, úgyhogy megyünk Árgészre. Az isteneknek. Lehet, hogy bácsikát Poseidon nagy urádása e pontig segített, de tessék, az én ajándékom még messzebbre kísér majd. Egy ellenfél megölése után a támadásod, vagy speciális támadásod a többet sebez 200. Jöhet. És akkor karont választunk. Ó, egy jó Hermész. Amúgy nem hat, úgy néz ki, hogy nem hat örökre, mert hogy itt ez 150-be kerül. Az elökő áldásait feltépettséget okoznak. Kár. Innen meg már nem tudunk 15-öt összeszedni, mert nincs olyan köcsögünk sajnos. Az a Hermész az jól jött volna, de az se baj. Megera? Segítetek valamiben? Zagreus. Most, hogy így mondod, igen, meg. Azon töprektem, miről folyt szó odahaza közted és apám között? Megint hallgatózol? Ha tudni akarod, a munka teljesítményem értékelés alatt áll, de biztos vagyok benne, hogy ez a munka rendbe fog menni.
hát ne lőjetek már ennyien. Nagyon pereg ott. Hát hogy szétette a lábát? Yes. Arararararara. 22 pénz. Azt még feljebb kéne húzni, hogy még több pénzünk legyen. Hát ilyen hülyeségek. Menjünk tovább. Következő emelet. The Asphodel Meadows. Hát, sehol egy aranykösök, de legalább Hermész itt van. Úgy, miután ennyi ideje fuvarozom már a lelkeket apád földjének határain át, jó, hogy lehetőségem van segíteni valakinek, aki a másik irányba tart. Gyorsabban kiesik, támadási idő gyorsabb. Gyorsabban támadjunk. Bár gyorsabb kiesés is amúgy király lenne. 150 sötétség. Jól van, nyomorultak, munkára! Azért az jó. Oké. Ékszer. Nektár. Let's try this instead. Sötétség. Thanatos? Thanatos? A halál elkerülhetetlen. Megkaptam az üzenetet, hogy segítség kell, Zagreus. Ennyim lett. Az nem érdekel, azt megölheti nyugodtan. Au. Uraljuk a helyzetet. Erősebb lettél, Zeg. És kaptunk max HP-t. Na, ott egy duo boon, illetve ott van karón, és én azt mondom, hogy legyen ez. Hárészt fogjuk kivenni, mert Poseidont szerintem könnyebben kerülöm ki. Bízom benne. Támadásod kárhozatot hoz.
halál a dacolás használata után abban a találkozásban többet sebzel. Legyen ez? Ó, most úgy tűnik nekem több erőd van, mint eszed? Unoka öcsém, ha hajlasz az enyémen kívül más oldalt választani. Értem, hát ezek itt ugrálnak össze-vissza. Még vannak. Hát mégse fogom ezt így bírni. Hát eddig úgy néz ki, hogy mindent misszáltuk. Azt, de hát ez ide spawnolt. El kell ismernem, kicsi Hades, nem számítottam rá, hogy átvészelsz egy ilyen vihart. Rettentően le vagyok nyűgözve. Hát miért nem kapom meg a izé? Miért nem kapom meg a sima támadásomra? Poseidon szemétség. Gyertek, halacskák! Lavga. Lavgából már elég bejegyzést szereztünk. Van itt Poseidon, van itt Demeter, mehet még egyszer a Poseidon. Steady now. Ez most a bárka? Igen, ez a bárka. Somebody lose a spine out there. Nem akarok oda menni. Beleugrottam a támadásba. Azt hiszem, hogy valamit megtaláltam. És ahogy hallom, ők is. Poseidon bácsikám! Ott is van! Támadásod több sebzést okoz és ellöki az ellenfeleket. És ezt még nem választottam. Látszólag. Gemstone. Meg természetesen az Erberoszi kapu, amit nem tudunk kihasználni. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Hermészszel kéne egy olyat, hogy többet tudjunk ugrálni. Azt mondja, hogy boon fejlesztés. Hát a box. Box legyen erősebb. Balázska engem sason, egyébként csak mondom. Na. Nézi, hogy lehet-e sunyizni a lámpabúrával.
Na nézd meg, hát sikerült is trollkodnia. Delicious. A feltépettséget erősítjük. Ne akar vadászni? Menül a kis bútorába ott a... Miben bele tud így feküdni. És csak így... Csünként két rút között. És onnan nézi, hogy most akkor le lehet venni, vagy nem lehet levenni ezt a cuccot a fejéről. Hermész? Athéné? Athéné? Hermész? Ha. Egy Athéné jól jön, nem? Üzelmed nem marad észrevétlen, unokatester. Hát ne süggedj! Vár az örökké valóság, miután végre kiszabadulsz onnan. Gondoltam. Speciális nem olyan fogjuk használni, úgyhogy... Kár is voltál rájönni. Valamiben bíztam, de... Úgy néz ki, felesleges volt bízni. Csünt Hydra! Miért nem beszélgetünk mi soha? Hogy meghalt a másik. Most így hova ment, érted meg? Ki ment a képernyőre? Tudom, hogy itt milyen turpisságok lesznek. Hydra legyőzve. That's what you get. Never enough. És szerintem nem hallottunk itt semmi olyat, hogy lehet neki venni a vízből valami halat. Illusion. 51 pénz. Ez 60-ba kerül. Kész a hídra, jelent a vidra, de előtte lépjünk a hídra. Ez a családi mottod? Honol? Sir Connor. A Connor házban.
Azt mondja, hogy pénz. Hát a pénzt akarjuk. Jól van, úgy néz ki, hogy DPS-ek alapján jók vagyunk. Méghozzá nagyon jók vagyunk. Vidrázi bölömbér vagyok. A hídról. Most nagyon nem tudunk innen kivenni. Meghal? Nem. Pont nem tudunk annyit ütni, hogy meghaljam. Hát most már meghalt. Ez jó volt. Hát ez... Jó, ez a Poseidon, ez tetszik, srácok. Én mondtam, hogy ez jó lesz. Támadásod 3 ütés sorozat lesz, mindegyik 40 alapsebzést okoz. Ez így nem, tehát hogy ez... Na mindegy. Ez amúgy jónak tűnik. Ugye ez, ennek szép sebzés van. Valamint ugye ez nem is csinál semmit. Csinál? Hát ez nem csinál semmit, a szökkenő horog az ez. Na, azt még nem is használjuk. Szevasz, Lucky! Mi újság? Karon, bízom benne, hogy segít nekünk most. Ó, Poseidon! Minden kamra jutalom nagyobb értékű. Hát, legyen a speciális támadás. Ennek semmi értelme nem volt. Látjátok? Bár nem hiszem, hogy ezt meg kéne kockáztatni. Miért is ne? Miért is ne? Hey Charon, look at me. Hey Charon, idesüss! Sorry. Ha! Ugye most a próbára teszel, Charon? Hát ha kanyultásnyira tőlem köszönöm, de teszel egy hatalmas érme összeget. Mire számítasz? Mit fogok tenni? Jól hangzik, pajtás. Mostantól, amikor kirabollak, az a... Csak azt mondom, Charon, most szeretnék halálé küzdeni veled némi tempóváltás gyanánt. Na, az gond. Basta rohadt.
Ott is van. My membership card. Ó, és ott meg tudtunk volna valamit nézni ezen a placon, francban. Szevasz, nababa. Na, hát akkor reméljük, hogy mi a marabb sikerül befejezni neki. Kitartást. Na, az amúgy nagyon jó. Az is nagyon jó. És ékszert tudunk kérni. Ez így, és csak kéne még ilyen isteni hívás, egy hol. Egy hol kéne. You have returned. Inkvi, nagyon-nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Immáron harmadik hónapja. Üdvújra itt köztünk. Gratulál az újabb badge-ethez. Srácok, peregjenek a szövegek Inkvinek. Azt mondja, itt egy Patroklosz van. Hát ő heal tud nekünk adni, meg hogy erősebb legyen a támadás, de a támadás nem tart örökké, úgyhogy inkább Zeus-t választjuk itt most. Szevasz, Bobby. Ha ezúttal puszta kézzel akarsz ellenem harcolni, rövid. Nem szégyellem elismerni, hogy a bajnok így módon győzött le, mikor még éltünk. Nem mondanám, hogy Malfonikerek öklei puszta kéznek számítanának, uram. Bár meglepetéssel hallom, hogy le lehetett úgy győzni téged. Szia, kuci! Szóval én osztagáztam a másik platformon, várható valamikor közös közvetítés valamilyen Battle Royale játékban az öregekkel, Pisti Ani elszállj? Nem hiszem, de hogyha lesz is ilyen a menetrendbe, úgyis beleírjuk. Ilyes voltam és felkészületlen, tapasztalatlan, már nem vagyok az, gyere! Elnéztem. Gyere, ugodj! Táncban! Hát, ezt is benéztem, srácok! Azzal az ütéssel eltalált. Francba. Egy kis tovább összeszedem a gyereket az iskolából, csak gondoltam, beköszönök. Jól van, szép napot, Inkvi. Köszi szépen, hogy bekukkantottál. Szia, szia. Köszi Connor a HP-t. Meg kell bocsátanod Dimitri úrnőnek megvető modoráért, unokaöcsém, mert még mindig lánya hirtelen eltűnéséből lábadozik. Bár jó ideje volt már, hogy a lánya egyszerűen eltűnt, időről időre próbálom felvidítani a hangulatot etéren, de nem, még mindig fájó.
villám lecsapás Zeus-tól, hát én azt inkább ilyen Poseidonosat szeretnék. Poseidonosat szeretnék kérni. Miután sebzés szenvedsz ellenfeledre, villám csap le. Miután szökkenéssel épp elkerülsz egy találatot, villám csap le. Mit tudom én, egyik se tetszik. Na így amúgy már is nem tetszik annyira, hogy ennyit sebződtünk. Patroklosz meg megvédett volna minket. Zeusra meg semmi szükségünk nem volt. Jézusom, hát mekkora ez? Mondd el, hölgy. Na hát. Szökkenésed, igen, dobás legyen a dobás. Már a szökkenésemmel többet tudok sebezni. Árész és Poseidon. Hát eladni nem akarok semmit. HP növelés, Árész és Poseidon. Árész kell megint kivennünk innen. Ja. Minő figyelmesség! Támadásod speciális támadás. Oppá! Miután sebződtél, kározatot okozol magad körül az ellenfeleknek. A profécia beteljesült! Ó, teljesen meghökkentem. Unokaöcsém, a föld és a tenger legremekebb áldásait kínálom, és nem elég jó. De nagyszerűek. Jaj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 
Rasta. No. Jaj. Aztán nem látom, hogy hol van. Jó lesz, szerintem ez lesz az útcsó. Oké. Időben. Na most igazán remekül harcoltál unokaöcsém, és van itt egy megfelelő jutalmam, csak neked? Már azt se tudom, miért voltam mérges. Ellenfelek akadályokhoz csapása vízkitörést okoz a területen. Ellenfeleket akadályokhoz csapva további sebzést okozol 300%. Mindkettőn nagyon jó. Hát sajnos az ott nem aranyköcsög volt. Azt mondja, hogy... Karón. Aranyköcsög! Ellökő hatású áldásaid többször is ellökik az ellenfeleket. Na hát ez a beszéd. Ez a beszéd, srácok. Noise. The power of the gods. Még durvább feltépettség. Hát kemény lesz ez a fight. Lehet, hogy most is meghalunk, mint a nubok. De! Szavamra, megint az ördög sötétíti el a csarnokot. Sajnos Asterius, úgy tűnik tévedtem. Mégse tanulta meg hát a leckét. És mi ez a lecke, amit meg kellett volna tanulnom? Hogy mindig téged vágjalak le elsőnek, mert folyton olyan átkozottul elviselhetetlen vagy? A leckéd. Szörnyetek, hogy soha, de soha ne fog fegyvert azok ellen, akik maguk az istenek kegyelnek. Bla bla.
nem tudtam dodge-olni. Jaj, de jó. Demeter. Ó, azta! Egy HP. És visszafutottam. A szemetek. They say to never meet your heroes. To my greatest fan. Have to entertain you, Shades. Franz. Stood the finest of Elysium. They weren't that great. Na, és most el kell hozni a plusz HP-t. Oké. I'll take this one. És szerintem hozzuk el egyébként a HP helyreállítást is. Cut through Elysium. Egy kis pénz. Na nézzük. Hát ez olcsó. Olaszusok helyett ollózó rúgás, meg igen, meg megrengető horog. Meg a fene se tudja, mi van még itt nekünk. Hát ezt nem érzem most olyan jó picknek. Na, van itt nekünk Poseidon és Hermész. Kezdjünk Hermészszel. Azta. Szép. Itt az, hogy nem tudtam visszaverni a támadást, nagyon rosszul jött.
A gyorsabb kiesés, gyorsabb támadás. A gyorsabb kiesés az nagyon jól jön, szerintem. HP-t úgy is tudunk majd növelni. Azt mondja Athéné. Legyen karón. Be lehet, Poseidon kellett volna először. Ez az eladós, ez nem érdekel minket. Yes! Remélem nem hagytam itt semmit. Na tessék. Mennyi pénz? 160. Na tudunk egy Athénét kérni. Sebezhetetlenné tesz. Athena's power. Szólítás használata után 15 másodpercig több sebzést okozol, 22%. Ez jó. All these tunnels. Bemegyünk Poseidonér. Let's see what's in here. Jesszus! Na hát, gondoltam. Gondoltam, hogy elkapok egy kis mérget. Hűha. Hades nevében megbéníthatatlan vagy és kevesebbet sebződsz fő ellenségektől. Hoppácska! That's nice. Azt mondja, hogy tudunk kikérni 100 HP-t. Majd, hogy 100 ér max HP-t. Meg még max HP. Én mehetünk még tovább. Falhoz csapás szerintem az így nagyon durva. Jézusom, már meg is halt. Jézusom, srácok. Elképesztően gyorsan clear-eljük itt a szobákat. Azt nem jó. Épp csak elvétette, azt mondja. Jézusom! Like
50-et kaptunk itt. 50 HP-t, és iszonyatosan gyorsan clear-eltünk már megint. Na, tudunk horgászni. Gup! Na. Athéné sebezhetetlenné tesz. Szolítás után 36%-kal többet sebzünk. Yes. Bealmáztunk. Így van. Jó lenne itt még venni valamit a shopból. Ó, és igen, és a shopot kapjuk meg, ahogy látom. Ekkora mázlit. Ú, de jó lenne. Hát igen, ez nagyon jó lett volna. Hát, ez nagy kár. De a legközelebb tartalékoljuk a pénzt. És akkor nem történik ilyen. Tehát akkor egy halállal több lehetne. Meg eladni tudunk, de az nem érdekel. Na hát. Egy kicsit megsebzett, de csak kicsit. Az ellenfeleket akadályokhoz csapva több sebzést, további sebzést okozol. Speciális támadásod több sebzést okoz. Illetve sebezhetetlenség az tovább tart. Legyen az! Ugyanis innen más már nagyon nekünk nem kell. Hát most már innen több mindent nem tudunk kivenni, srácok, úgyhogy irány. Hádész. Rövid töprengés után Kerberos arra jut, hogy igen, elfogadja a batyut. Becsekkolom a macsekot, hogy mit csinál, lámpa búrával a fején. You're not going to stop me. Nem fogsz megállítani. To think Olympus has been aiding you. Ha belegondolok, hogy az Olympus segített téged, biztos nagyon hálás vagy a segítségükért, ami nélkül ebből semmi sem lett volna lehetséges. Ja, ezzel kapcsolatban apám, azért engedted el anyámat, mert féltél, hogy az Olympus rájön, és nem reagálnának jól a helyzetre, ha úgy történne. Légy hálás, hogy még nem jöttek rá a sok kotnyereskedésed ellenére. Nem ismered őket olyan jól, mint hiszed. Kérdezd meg magadtól, miért hagytál Olympust, és hogyan? Vagy még inkább kérdezd meg őt. Hát, ő elég rendesnek tűnik, szóval téged ismerve valószínűleg beugrattad egy szerződés aláírásba, hogy hozzád jöjjön, vagy ilyesmi, mivel te nem mehettél az Olymposzra. Miért ne jött volna az Olymposz hozzád? Ha, meglepő módon nem áll messze az igazságtól. Elragadtam őt, fiú, levittem magammal. Ezt akarod hallani? Feldühít téged? Gyere hát, állj elő azzal a haraggal. Kétszer is eltalált. Idiot.
A francba. Nem voltam elég távol. Hoppá. Most se voltam elég távol. Hogy rám csúszant? Nem baj, jól állunk. Ja, hogy 100 HP? Francba! Hát azt nem tudtam, hogy ez így működik. Hát ez nem lesz meg, srácok. Aj, és még bele is mentem. Aj. Hát ész múlfed, hogyha változik szökkenések után? Nem, csak hogyha olyan izért kérünk. Olyan szerződési feltételt. Francban, most elment 40 percünk. Megnéztük ezt a Poseidonos izért. Amúgy tetszetős. Francba. Cooking's one way to pass the time. Seems fair enough. Zagreus. Helyes, mondani akartam valamit. A győzelmeid ellenem semmit se számítanak. Ugyanzik sokat töprenkedtél ezen meg. Miért gondolod? Nyux tükre. Nem tudtál volna legyőzni, annak segítsége nélkül. Vagyis Nyux nélkül. Nem veled versengek meg. Átudni próbálok rajtad a felszínen. Hívd, ahogy akarod. Azt teszed, amit tenned kell. Megértem. De nem vagy erősebb nálam. Csak több segítséged van. Nothing wrong with having help. Nektárér sötétség. Ambróziáért titánvér. Natanatos. Anyám, tehetek valamit, amivel segítetek mindebben? Túl sok időt töltök a háztól távol. Kérlek, csak szólj. Már így is megteszed, amit tudsz, hogy segíts, fiam. Tedd továbbra is ezt. Téged és mindannyiunkat érintő dolgok forognak kockán. Támogatásod és döntéseid megformálják az eljövendő eredményt. Értem és megteszem, amit tudok. Köszönöm, hogy mindenre gondod van. Hiszek benned, anyám, és ebben a házban. Viszlát. Mi az a korbácsos kicsoda? Nem semmi a csaj. Ha náluk a gyilkosság. Oké. Okay. Hálószobába tudunk tonikus ágy nevűt. Azt hiszem, a másik ágyamat kinőttem, nem mint hogyha sok lehetőségem lett volna aludni mostanság. Társalgó. Sütő, konyhai sütő. Húsok sózott. Kígyós asztalok. Nem lehet itt valami hasznosat is venni? Hát innen már valószínűleg nem, úgyhogy... A nagy teremben lehetne kérni valami menő dolgot. Hát akkor inkább már legyen a társalgó. Konyha sziget bővített. Úgy tűnik, mintha a konyha ilyen fogásokat szolgálna fel. Ezt a sózott húsokat szeretném. A fine display of dead meat seems very much in theme, I have to say. Oda néz. Hát ez fantasztikus. How about this contractor? Let's lighten things up a little around here. Na nézd, hát azt nézzétek, kanapét is rakok én nekik. Azt mondja, vérvörös szőnyeg. Némi melankóliát kölcsönöz a társalgónak.
Illusionba pedig uralkodói pompa. Contractor, work approved. Oh yes, more comfortable seating I shall never use. Ó, még több ülés. Jól van, Szemánsz, köszi szépen, hogy itt voltál. Szia, szia. Legyen vérvörös. The lounge's regulars might like this rug, I guess. You don't let anybody in or out of this place, do you, boy? Egy kis kárberos simi. A herceg és Kerberos összenéznek. Aztán. Tudod, munkás nézést tükszmedencét, a vérfodrozódását, meg ilyesmit, és néha valaki kibukkan belőle. Mint most te. Házszemélyzet, tisztelt vendégek és senki más. Beírom őket és segítek gondoskodni róla, hogy jól érezzék itt magukat. Gondoltam leadok egy utasítást a házi kivitelezőnek a kódexed rendezésére, legény. Most, hogy már oly sokakat ismersz az Olymposzon, gondoltam. Nehéz lehet nyomon követni az áldásaikat, meg ilyesmit. Igen, az határozottan jól jöhet, uram. Még mindig próbálom átlátni mindazt, amire az összes olimposzi erejének az enyémmel egyesítésével képes vagyok. Csak így tovább. Tehát gyémántokat kell gyűjtögetni. That definitely came to pass. Árésztól ugye meglett minden. Violence, ahol erőszak van, ott van Árész nagyúr is. Fogj 25 halat. Na, tessék, ez is meglett. Megszerezem az összes halat. Metsző áramlás, csúkdobás, kiüresedés, ragadós jókedv. Herméstől még mindig kettő dolog, és Demetértől is. Úgyhogy most megint lett egy csomó ékszerünk. Azt mondja, társalgó. Ülőkék, oliva ülőkék. Approved. Think this is going to be a better look for the lounge seating. Ah, értem. Tehát, hogy gyakorlatilag a piros helyett zöld lett. Ambróziás desszert. Akvárium, szögletes akvárium. Házisz egy új diszkrét nyugati bejáratot ad a társalgóhoz. Ok, denevérketrece mindent látó. Engedelmes megfigyelő denevérek kolóniáját... kolóniájának ad otthont. Tűzhely, temetési tűzhely. Akvárium. Hát egyértelműen a legdrágábbat megveszünk. Azt nézzétek, hát ott az akváriumunk most már. Tessék, most már nincs semmire se pénzünk. De a hálószobában mi ez az újdonság? Szórakoztató asztal. Súlyzó. Légy bármilyen erős, meg sem moccannak. Na hát a súlyzókat kellett volna akkor megvenni. Francba. Némi új díszítés. Épp megfelelő puhaságával és halálos lémájú hímzésével Zakreus herceg új fekhelye mindenki irítségének tárgya. Aki békébe kíván nyugodni. Már megvettem, nem kell ajánlózni, vén ember. Ja, az aranykezű már nem fog több pénzt adni nekünk. Franc. Viszont a vastag bört még húzhatjuk. Sötétség ereje. Már 90 HP-n van. Most egy jó Zeus-osat nyomjunk. Ja, csak úgy egy kimenekülést. Bolyó. Bolyó.
Hát szólja. Bíbéreim, Hades és Poseidon egykor bátran harcoltak oldalamon. Ezt ugye tudod, unokaöcsém? Győztünk a titánok ellenében, és törvényt hoztunk a földre. Apád azután alászállt a holtak birodalmába, és azóta nem sokat láttuk egymást. Szökkenésed. Dobás. Hát a villámos dobás. Gyors clearing. Most van 19. Hát egy epikus verzióba ez jobb bejött volna, de hát ez van. Brimstones, gemstones. Na. Desre. Úgy tudom, kapcsolatban voltál apámmal. Zeus bácsikádra gondolok. Érdeklődik, nehéz helyzeted iránt. Érezd magad megtiszteltetve. Sír. És van. És tudjátok, mit akarok bekapcsolni? Ezt. Aranyköcsög nincs. Fegyvermódosítás. A fegyvermódosítás az így nekünk ennél a fegyvernél annyira nem segít, úgyhogy az nem érdekel. Aranyköcsök. Adunk neki egy ajándékot. Káosz uraság, Istenek elődje, megtiszteltetés, hogy találkoztam veled. Kérlek, fogadd el ezt az ajándékot. A halandók és halhatatlanok ritkán gondolnak rá, hogy nekem áldozzanak, mivel nem várok el ilyen gesztusokat. Nagyon szórakoztat és elfogadom. Jelenlétet folyton kíváncsivá tesz, Hádész fia, mert nem olyan vagy, mint fent az olimposziak, kik elfeledtek engem, vagy úgy döntöttek, úgy tesznek. Na. Plusz egy dobás. A következő három találkozás során 300% sebzés szenvedsz a csapdáktól. Na ez azért kell nekünk, mert így meg lesz a profécia, ha minden igaz. Így van. Káosztól is most már mindent választottunk. És jól bele is mentem a csapdába. De egyel többet tudok majd dobni. Az pedig kell. Van itt nekünk Artemis. Ja, menjünk tovább. Egyszer hallottam, hogy a trójai háború legnagyobb hőse Hádész nagyúr szolgálatába áll. Tudsz esetleg erről valamit? Rajongóféle vagyok. Ha találkozol Achilleussal, mondd meg neki, hogy nálam ő a legjobb. Ellenfeleid sebződnek, amikor a beléjük dobott vérkő kiesik. Nice, ez kell. És mert a horgászás is. Na. Okolhal. Azt mondja, nem látok aranyat, mert az. Ilyet a pénz. Ha
Motihacsam, de most már nem fog rám durván sebezni. Aranyköcsögöt nem látok, úgyhogy mehetünk tovább. Már is 105 HP-n van. Pénz és karón. Legyen még pénz, és akkor a végén jó lesz a karón. Igen, és most már tényleg egyel többet tudunk dobni. Hát de ez így van, Connor, tehát hogy most pénzt veszünk, aztán jobb lesz a karón. Mármint a révészre gondolok, természetesen. Sötétség. Itt meg túl kell él. Ja nem, ez Thanatos, Hades nevében. Megkaptam az üzenetet, hogy segítség kell, Zagreus. Jó, hát ez egy csapda lett. Persze, tás elő. Eltévedtünk? Aranyköcsög nincs, vásárolni tudunk. HP töltést és támadás. Tartogatjuk. Demeter amúgy király lehet. De legyen karon. Na de jó, Aphrodite. Már is nem kell nekem annyira a karon. Dobás a céles, rövid távú kitörés, amely gyengeséget okoz. Már megint Tisiphone. Gyengelgem, azt mondtam. Gyöngö, azt mondtam. Szétlőtte magát.
mert ebben meg jól beleugrattam. Megboxolva! Gyilkosság! Glad that's over. Hatodik percnél sikerült legyőzni. Kíváncsi vagyok, a Hydra az mennyi idő lesz. Plusz egy a dobáshoz, az szerintem jól jön, de lehet, hogy erre most túl sokat áldoztunk. Egy aranyköcsög rögtön. Na, mehetünk. Meg kéne kapni a boxra is a normális sebzésünket. Hermész, meg Max HP. Mert a Hermész. Hallottam, hogy végre kijutott el onnan Uchi. Azért nagy gratuláció jár. Gratula, persze, én megőrzöm a titkod. A többiek itt azt hiszik, még mindig azért tepersz. De hát, igazából tényleg? 40%-kal gyorsabban mozgunk. Mert... Bár én amúgy én ezen annyira nem érzek semmit. Euridiké? Igazából jöhet Euridiké. Kihasználjuk. Baronnal most úgyse tudunk mit kezdeni. Van ott valaki? Senki? És a, egyébként hogy van mostanság Orpheus? Még mindig olyan csinos csigákba hordja a haját? Gondolom a napbarnitottsága mostanra kifakult. Csigákba? Nem egészen, nem. De jól van magához képest. Nemrég újra énekelni kezdett, ami nagy lépés volt. Korábban sose tettem. Folyton arról magyarázott, hogy elveszítette a múzsáját. És most tudja, hogy még mindig itt vagyok? Ez... Köszönöm a tájékoztatást, szívem. A zene adomány. Jó tudni, hogy nem dobott el mindent. Azt mondja, hogy az legfeljebb kettő véletlenszerű áldáson egyen magasabb ritkaságúvá válik. A gránátalmás zapkására gondolok, hogy négy véletlenszerű áldásod plusz egy szintet kap. Na tehát, sebzés csökkentés, sokkal többet sebez, hogyha kiesik a cucc, a vérkő, többet sebez a láncvillám, és kicsit többet sebez a szökkentés. Szökkenés. Jó. Basszus. Rácsúsztam a lábára. Na, itt meg Zeus jutalom lesz. Megagorgon. És ebbe pont lecsúszantam.
Hát jó, menj, tehát hogy rámegy a tűzre, azt ilyenkor mit csinálják? Boxra miért nem? Na mindegy, szólításod 1,5 másodpercig, másfél másodpercig szaporán villámok csapnak le a közeli ellenfelekre. Nem, de mit tudom én, hát jöjjön, hát most így. Gyere. Hádész fia? Hát, miért is ne? Úgyis sok HP-nk van. Ó, kettő urna is volt itt. A következő három találkozás során nem tudsz pénzt szerezni, de utána plusz egy vérkövet kapok. Miért is ne? Ilyen hatalmas dobóbiad lesz. Aranyköcsögöt mondjuk nem látok. Sőt, semmi más nem látok. Jó volt ez a hely. Azt beszéltük, hogy karon jó lenne mi. A dobóbiad, igen, ezt használták Egerváránál is. Bezony, Scott. Közpajtás, az Olymposról nem tudunk hatékonyan kommunikálni Karónnal, de hajlik bizonyos üzletekre, és úgy tűnik, nem áll apád befolyása alatt. Mert a védtelen... akármi. Már azt mondja. If you understand me, menacingly hiss. Csonthüda, ha értesz engem, sziszegi fenyegetően. Azt tettem. Csinál a fejével. Kéne a boxolásomra valami erősítés. Mert ez így 15-öket csapkodunk.
nagyon gyengusz. Csigodan, köszi szépen a 100-as shield. Köszi szépen a támogatásodat. Hydra legyőzve, kiestek belőle ugye a vérkövek. 12. percnél. Adtunk el ide. Köszi szépen a támogatásodat. Ne menj tovább, fiú! Ez van külön magyarítás. Erről lemaradtam, ez hányadik szökési kisele? Hát valami 30 és 35 körül valahol. És 5 szökésen már túl vagyunk, ma nem sikerült, úgyhogy ma még egy se sikerült eddig. De proféciákat teljesítettünk, az volt a cél. Ja, van magyarítás, és elvileg mindegyik verzióval jó. Na hát, itt a DPS check-en elhasaltunk. Nagyon kéne. Nagyon kéne valami. Mert ez kevés lesz. Úgyhogy ja, a magyarítások.hu-ról töltöttem le egyébként. Szökkenő horog. Itt, hogyha most nyomom majd a sima támadás, mert a sima támadás mellett a speciális, akkor sokkal erősebb lesz. Én Game Pass-al Xbox-on játszottam akkor azért. Jó amúgy a magyarítás, bár néha nem értem, hogy miről van szó. Túl művészi magyar. Vagy hogy lehet ezt mondani? Nagyon kell nekünk egy Zeus-os áldás. Kicsit kínszenvedés. A mozgási sebesség bónuszaid alapján többet sebzel. Sebesség bónuszból nyert sebzés bónusz. Hát ezt bár csak láttam volna, hogy mennyit sebzek, mert gyorsabb vagyok. Kéne még valami hermészes gyorsítás egyébként, hogy mit tudom én, dash után gyorsabbak vagyunk, és akkor ez még brutálabb lehet. Na, Athéni... Nézzük meg. Minden okozó sebzésednek esélye van kritikus találatra. Ezt használni is fogjuk. Jobb, ha holtak elbújnak. Mi olimposziak büszke család vagyunk, unokatestvér. Nem választhatsz úgy kedvencet közülünk, hogy ne szíts fel egy másikunk haragját. Xboxon gépesszel.
De jó is lehet az. Na hát. Igen, itt most kap... Jajjaj. Na, még a csapdába is belementem. Ne! Szemét, shield! Persze, persze. Amikor a shield le van shieldelve, az a kemény. Jobb dolgunk is van szerintem, mint egymással veszekedni egy ilyen ügy miatt. Dacolás hosszabb időre ad sebezhetetlenséget. 3 másodperc. Legyen ez? Nem akarok a boxra tenni. Én villámot akarok a boxra. Azt szeretem nagyon. Zeus! Egyébként is hol vannak a Zeusos áldások? Olvaj! Bár lehet, hogy kikkelni kellett volna, aztán max lecserélem. Add ide a pénzt. Van-e itt valami? Semmi, menni kell tovább. Megváltoztatjuk. Hát. Hát ha nem tervezel sokat halni, akkor az egy dead boon. Mármint, hogy melyik lantern? Szevasz. Ellenség, jaj, de hát, hogy így rajtam van az Zeusos, ne izéljen már. Amit az előbb felvettél Athénét, igazából próbáltam, az speciáliset úgysem fogom használni, támadást. A sima támadásomra meg Zeust akarok, és így mondom, akkor valami legyen, ami nem viszi el. Most megint Athéné. Hol az Zeusom? Hol az Zeusom? Töprengek valamin, rövid. Folyton visszajössz, de nem tudom miért. Jutni próbálsz innen, nem igaz? De valami odafönt megöl téged. Többé-kevésbé helyesen következtettél, Asterius, és igen, mondjuk úgy, marad még néhány kihívás, miután kijutok Elysiumból. De jobb, ha ennél többet nem mondok erről. Semmi baj, jó tudni, hogy te is épp olyan gyakran buktál el, mint én. Talán nem én vagyok, aki megöl, de megpuhítalak annak, aki megteszi. Franzba. Yes.
Theseus, I said hi. Legalább a dobásunk így csinál valamit. Ó, ja, hogy most már ezt így meg tudjuk nézni, mert Achilleus változtatott. Jó. Hát, hogyha jön Zeus-tól a támadásunkra valami, akkor majd felvesszük. Pedig Zeus izé gyűrű van rajtam. Sok sebzés van. 100 coin. What we have. Is már itt áldásokat kapok. Na hát. Legyen. Belegond, blabuncogás. Említettél valamit a származásodról, ismeretlen kérdésem volna a témába, ha nem bánod. Nem bánom, uram. Mi a kérdésed? Tedd csak fel. Apádnak biztosan vannak feljegyzései a holtakról. Azon töprengtem, tenni lennékem egy szívességet, és utána néznél valakinek a hollétének? Kit egykor ismertem? De sokat tettél értem, a legkevesebb, amit megtehetek, hogy rákérdezek. Ki az, akit keresel? Egy Achilleus nevű illető. Az élők között igen híres volt egykor, de a holtak között ki tudja. Azt gondoltam, itt lesz majd, de nincsen. Achilleus, hallottam már a nevet, és megkérdezhetem, miért kívánsz tudni felőle, ha esetleg szóba kerül. Csupán hiányzik nekem ismeretlen. Ez minden. Tíz találkozással 60%-kal több adam. Ez annyira haszontalan szerintem. Mi ez a shield party? Au. Jó sok damot kaptunk be. Igen, ezt szeretném, hogy az ellenfeleim sebződnek, mikor a beléjük dobott vérkő kiesik. 180-ról 208-ra. Aztán van itt nekünk egy ilyen, hogy karon boltja, és aranyköcsögöket nem látok. Ilyen Zeusosat nem lehetne kérni? Tehát, hogyha minek vettem fel a gyűrűt? Komolyan. Ja. Hát ez... Evetséges! Olympos isteneire nem juthatsz tovább alantas küldetéseden. Bocs, nem beléd akartam dobni. Az most merre akar szaladni?
franc minden át téged, Jézus. Cerberos nyakörve az mit is tud? Kuszápé? Aha. Nem tudom, én nem érzem annyira hasznosnak RPL ebben a buildben, meg egyikben se annyira max HP-t. De hát kinek mi ugye? Ja, nem is láttam, hogy oda bújtál. Jaj, hát mellé mentem. Mellé mentem. Nem tudom, mennyivel ad többet, de így... Én inkább ilyen izé, újraélesztésre megyek meg. Hát, az a helyzet, hogy most Zeusnak ez a gyűrűje ki van maxolva, azt nem is ad Zeus áldást. Ez milyen szemétség már. Pedig eddig segített. A izé, kis pénzes szütyő, az ami még így szeretek a elsőnél. Athénéset, meg a Zeusosat, most így a Poseidonosra hajtottam, mert Poseidonos buildet akartam összerakni. De hát most nekem nem segített. Ez az Zeus gyűrű, egyáltalán. Pedig milyen jó lenne. Bár még így le is cseréltem hősire vagy legendásra, nem tudom, hősire biztos. Hogyha mázista vagyok. Itt le kellett volna cserélnem a Zeusos gyűrűt. Afrodité képessége borzalmas. Izébe jó, hogy a srácok is mondták. Duóba. Mi nem csapás hatásainak esélye van kétszer lecsapni? Duóba, nagyon jó. Mármint, hogy nem nagyon jó, de jó. Hát jobb, mint a sima képessége. Nagyon jó, ott van egy Zeus. Léci, cseréld le a képességemet. Dionysos viszont bejött nekem kicsit ilyen poison damage is, aha. És ami nekem Dionysosnál is jobban tetszik, a Poseidon, mert Poseidon is tud olyat, hogy ellököd, és hogyha még teszel rá egy olyan módosítót az ellökéses, tehát a vizes sebzés, az is tud majd ilyen kvázi dotot csinálni, és az nekem így tetszik. Ez érdemes szem előtt tartani. A hatás csak az elsőnél van nagy behatással. Uh-huh.
Összeszínészte az infót. Tehát akkor a gyűrű főleg az első, az elsőnél van így hatással. Kivéve Hermésznél és Káosznál. Elbatyogok, ókemberek! Jégrémet venni a gyerkőcöknek, legyen meg az örömök, sikeres szök. És hol lehet olyat szerezni egyébként, Honor? Mit csinálsz, Karács? Alakán, de rosszalkod. Mert ez aha. Köszi. Árése rossz, de kicsit lútria, ahogy észrevettem. Nagyon jó kombói vannak, hogy később aktiválódik, vagy nem is tudom, milyen aktív, tehát hogy jó duójai vannak szerintem a kárhozatnak, amit feltesz így debuffként. Szerintem. Köszi szépen, Lucky Gaia, 100-est egyébként. Köszi az infót, Connor. Ja, csak valaki elment a folyosón, azt hallottam, azt hittem, hogy Kalácska le akarja venni magáról a... Jaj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 ! 600-at sebeztünk a krittel. Hát, így, hogy... Kalácsra kell figyelni. Egy igazi kihívás a játék. És lámpa búrája miatt. Itt még az előző az, hogy amelyik Istentől már van áldásod, azt nagyobb eséllyel adja megint. Aha. Köszi! Vilám hatásait felvillanyozottá is teszik az elemeket. Na ez kellett. Ez kellett. Most már tényleg csak annyi, hogy le kéne cserélnia. És maximum 4 Istentől lehet áldás. Aha. Ez is elég hasznos info, ezt se tudtam egyébként. Nem veszünk semmit, mert ugye tartogatjuk a pénzt. Athénéhoz. Wolfensteint adnak az Epiken? Na ne szívassatok. Hát azt örömmel játszom bármikor. Már 5 óra? Yes! Köszi az infót, hát azt abban pillanatban nyomjuk. Igaz, hogy ma este immortálzozunk. De azt ki ne hagynám. Let's see what's in here. Ja, de amúgy így, itt vegyek meg. Tessék, megveszünk mindent. Majd bánom, max. Aha, 7 órától mehet a PC immortál, így van. Így van. Több HP-t állít helyre végül is. Sok a HP-m, úgyhogy. Ja, telom már nyomtam, de... Én nem. Nem vagyok teló gamer. Egy-két játék megy, de... Inkább PC. Try this way.
Hát figyelj, hogyha 3000 óra Diablo 3-ad van, akkor igazából... Hát hogy is mondjam? Nem fogsz annyi újdonságot látni, mint aki nem játszott a Diablo 3-mal, de azért el lehet vele lenni. Szó se róla. Na basszus. És hol szedem le? Na mindegy. Ez a több mint 10 giga, amit leszed, fájdalmas? Nekem most bőven van a helyem, szerencsére a telón. Úgyhogy az első legtöbbet foglalt alkalmazás a telómon, a legtöbb helyet foglalt alkalmazás a Diablo, aztán utána van valami 2 gigával. Na, ez gyönyörű volt. Borzalmas volt. Nice. Igen, igen. Hát mondjuk nem biztos. Hát mondjuk inkább a Diablo 3 mobil. Mint hogyha a Diablo 3-at nem adták volna ki, és most így a Diablo 3 koncepcióját ezt így kiadták 2022-be. Felúsítva. Kb. Az a feelinga, az Immortals. Persze az első pár órában, tehát hogy lehet, hogy utána fantasztikus lesz. 10 GB ez nagyon-nagyon sok mobil gameszkóra. Szerintem nem. Amekkora tárhelyekkel operálnak mostanság a telefonok, az a 10 giga, szerintem semmi. Jéha. I can use this. Soha ne próbálj megfogni egy kígyó lábát. Köszi szépen, chef. Nem tudni, hogy a jövőben mennyivel bővítik még? Na hát, az mondjuk jogos. Bizant, 32 a mobilok. Ez most micsoda neki, amit értem? Az alapmobilok. Bizant, 32 gigások. Nem tudom, én amit vettem telefon 4 éve, a Pocophone-om az 64 gigás volt. Most a telom az vagy 128, vagy 256, mert nem emlékszem, szóval így. Ez nem volt vészes. Persze lehet, hogy csak én nem vagyok tisztában azzal, hogy amúgy mekkorák az átlag telefonok. Na hát, agyon vágattam magam, GG. Na, az gyönyörű. Az. Hi, Aphrodite. Oh.
Ne hajtsd magad túl keményen, odalent kisistenke, ígérd meg. Jó formában és hangulatban van rá szükségünk itt az Olumposzon. Ez aztán fantasztikus. Ez fantasztikus, amit Afrodité hozott. Olyan jó, hogy... Ilyen jó még sose volt, srácok. Megy az utolsó. Ezt láttátok, én nem csináltam semmit, megölték magukat az enemik inkább. Délbe megdéteni. Húsz volt meg valakinek? Alakik durván nyomják a játszit. Ó, ez az. Ez mi a manó? Jézus! Na hát le is köptek. Támadásom erősebb. Vilám hatásaid. Na, esélye van kétszer lecsapni. 47% a 30 helyen. A profécia beteljesül. Látsz, srácok. Kérünk egy kis max HP-t, tehát más mellét nem tudunk csinálni. Hát, Angelus, ez jó irány, tehát hogy sikeres lesz, mert ilyen nincsen nagyon ilyen... Nincsen köztudatban ilyen játék az átlag mobil gamernek szerintem. És tanál, hogy még költenek is rá, hiszen mobil piac az ilyen. Alright, this is it. There was a time when Cerberus would never have permitted any soul to exit through that gateway there behind you. Hihetetlen ez a kalács. Volt idő, mikor Kerberos egy léleknek se hagyta volna soha, hogy kimenjen azon a kapun mögötted. Ez biztosan nem igaz. Mi van Orpheusszal, Tézeusszal, Héraklésszal, Odüsszeusszal, számtalan történet bátor emberekről, akik alászálltak az alvilágba, majd visszamentek, ahonnét jöttek. Csak az én engedélyemmel távoztak, és nem vették természetesnek kegyességemet. De azt hiszed, jogod van egyszerűen kisétálni innen. Itt hagyni születési előjogodat és felelősségeidet. Ám én itt vagyok, hogy nemet mondjak. Sajnos a Blizzard az új EA. Hát ha megteheti, tehát hogyha megtehetnéd, hogy még több pénzt keres, akkor miért ne tennéd meg? Hiszen az egy üres piac, úgymond az ő részükről. Az RPG, tehát hogy hülyék lennének ezt nem megtenni egyébként. A cross platform, cross progression-ös RPG-üket mobilra hozni. Mobil felépítéssel. Daily rewardok, mit tudom én, ilyen-olyan rewardok, és a többi, és a többi.
Csak az én engedélyemmel távoztak, és nem vették természetesnek kegyességemet, de azt hiszed, jogod van egyszerűen kisétálni innen, itt hagyni születési előjogodat és felelősségeidet. Ám én itt vagyok, hogy nemet mondjak. Na, a szemét, mint a nevet. Darkness vagy te? Tehát, hogy ezt nem tudom lesebezni. Nincs sebzésünk. Na hát, ezt jól benyáltuk. Jó. And fight with the ferocity with which you once clung to your meager lives. Darkness. Quit it with this, father. Oké, okay, még meghaladunk kétszer. Na, basszus. És kétszer is megsebzett ugyanaz. Hihetetlen. Az meg pláne hihetetlen. Ott is van! Ah, nem menekülhetsz, egyikünk sem teheti. Ezért megfogsz. Görögország, a hatodik menekülésünk sikerült. De örülök ennek most. Már csak négy kell.
Már csak 4 kácskacok. So much water. Mennyi víz? Poseidon nagybácsi birodalma. Megjöttem. Visszajöttél. It's me, Mario. Nem bírtam elviselni az Olymposzon Zagreus, a kérkedést, a pózolást, a hatalmaskodó anyámat, az egészet. Önként elhagytam volna a hegyet, csak hogy apám megszöktetett? Igaz? Levonszott magával az alvilágba, és ha Olympos ezt megtudná, erre gondolni is félek a következményekben. Az a bolond még most is engem próbál védeni. Nem. Nem az apát szöktetett meg, fiam. És még ennél is bonyolultabb az egész. Hajlandó voltam elmenni. Hajlandó az alvilágba berendezni az életem. Az apáddal. Nem merem megkérdezni, hogy akkor ki hozott el apámhoz. Szóval lényegében elszöktél otthonról, hogy vele élj. Nem akarok tiszteletlen lenni, de tisztában voltál vele, mire vállalkozol? Fiatalon hajlamos az ember a meggondolatlanságra, Zagreus. Rengeteget hallottam apádról, mielőtt találkoztunk. Csodáltam a róla készült festményeken. Először nagyon kínos volt, de volt bennem az egyenesség, ami tetszett. Lelki ismeretesség. Jobb szerettem őt, mint a fivéreit. Annyit mondhatok. Akkor titokban elhagytad az Olympos hegyet, hogy a holtak istenével légy az alvilágba, és az Olymposzon sose jöttek rá? Szerinted mi történne, ha megtudnák? Szerintem háború lenne az Olymposz és apád között, Zagreus, ha megtudnák. Főleg most. Mindezek után, és ennyi idő után, egykor megölték a saját szüleiket. Ha a titánokat el lehetett törölni a világból, akkor mindannyiunkat el lehet. Akkor van értelme. Ha apád veled egy véleményen van, és úgy gondolja, hagyni, hogy itt rejtőz az egyetlen módja a háború megakadályozásának. El tudom képzelni, hogy apád amilyen agyafurt, de ugyanakkor egysíkú gondolkodású, talán ugyanilyen gondolatmenetet követett. Ó, Zagreus, mit tettem? Nem, én mit tettem? Jaj. Rendbe kell hoznom. Megcsinálta Kerberos. Thanatos, a kinti világ. Nem azt mondtad, hogy megbetegítene, ha bármilyen sokáig odakint maradnál? Most már értem, hogy értetted. Gyönyörű hely, meg minden, de jó visszajönni ide. Érted most már, Zeg? Persze. Szép hely időnként oda látogatni, de élni semmiképp se akarnék ott. Hogy haladsz a munkáddal, legény? Látok rajtad valamit. Minden rendben van? Csak találkoztam egy árnyal Elysiumban, aki azt mondta, ismert téged. Hiányzol neki. Ismersz egy bizonyos Patroklost? Uram. Mit? Én? Igen, ismertem Patroklost. Mondott. Jól van? Hát, nem tudom. Úgy tűnik, jobb napja is voltak, mint mostanság. Van bármi, amit megmondjak neki, ha újra összefutok velem? Kérek, add át üdvözletem, és mondd meg, hogy szeretem. Mindig gondolok rá, de többé nem láthatom. És nem kérdezheted meg miért, érted? Most hagyd magamra. Legény, kérlek. Szükségem van egy kis időre. Én? Akkor minden jót, uram. Szia! Üdv itthon újra! Menj csak be, bár azt hiszem, a papád épp mérges valami miatt. Általában az. Tudom, hogy Nuke segített téged. Ki akarod használni a szánakozását? Nem érdekel. Egyébként is megvannak a korlátai a hatalmának. Hogy mersz? Nyux maga az éjszaka úgy tesz, ahogy a kedve tartja. Nem igaz, apám? Azt hiszed, én kértem, hogy belekeveredjen ebbe a vállalkozásba? Te, fiú, már az egész háznéped a bolond rokonaimról... nem is beszélve, belekeverted ebbe a felfordulásba, amit okoztál. Amit van merszed vállalkozásnak hívni. Akkor örülök, hogy vállalkoztam rá. Hello.
Hát itt most nem veszünk semmit. Orpheus, gondolom nem tudod, hogy hogy lehet, hogy folyton pont Euridikével futok össze odakint. Amennyi ány örök nyughelye Aszfodélosz, véletlennél többnek tűnik, hogy mindig azt az egyet találom meg, aki kedves neked. Nem ismerem a Moirák terveit, barátom. Gondolod, talán élvezetből vagy sportból tapodnak azon, mi egykor a szívem volt? Tapodnak azon. Nem mondom én, hogy ezek olyan dolgok, amiket így nem értek. A molyok meg a rágok, igen, Chief. Gyermek, csak gyorsan, mielőtt mi így. Tudom, hogy nézhet ki ez az egész. Tudod, hogy én mellette álltam Persephone mellett, és hogy örömmel gondolok vissza az időre, amit velünk töltött. Rendben ülsz, de... miért hagyta el valójában az alvilágot szerinted, amellett, hogy miattam? Na és ha azt gondolt a születésemkor meghaltam, nem érezte, hogy ide tartozik. Nagyon nehéz alkalmazkodásra kényszerült, és attól félt, elkerülhetetlenül megrontja Olympus és e birodalom viszonyát, vagy talán háborút indít el. Háborút? Tudom, hogy ennél kevesebbért is vívtak már háborút, és apám... és apám is igen nagy teher lehetett. Nem tudod hát. Kérdezd meg anyádat a vele töltött idejéről, de már is túl sokat mondtam, és többet nem mondhatok. Több mint eleget mondtál, viszlátjuk. Szia! A társágó kezdett igazán kicsinosodni az utóbbi időben, Dusza. A sok munkád nagyon is kifizetődik. Ha, na hát köszönöm, Herceg. Az a helyzet, hogy a házi kivitelező kicsit több hajlandóságot mutat mostanság, talán kicsit gyorsabban dolgozik, de még mindig sokat ennivaló, szóval majd meglátod. I'm looking forward. Alig várom. What's for breakfast? Dinner maybe? Na, kaptunk egy ambróziát. Ajaj, a shopot, shopot. A shopot még gyorsan le kell csekkolni. Sötétség ambróziáért. Give me the current special. Jóló van. Meg swag, meg ilyenek. Pleasure doing business with you, Fates. Ősi játok. 30 kulcs káosztól. És? A holtak istenének fia egy nap legyőzi majd az alvilág fontos kamráit őrző különféle páncélozott börtönőröket. Bizony, ősi áldások. A holtak istenének fia egy napon az ősi káosz felajánlotta különféle áldásokat nyerhet majd el. Csapás, lövés, marok, lélek, egy jólét, fogyatkozás, fitoktatás, kitörés, rajtaütés, támadás, tac. Szia, Zoe! I can be more. Head to happen. Isteni hagyaték, sorszerű tekintély, a reroll. Na, ezt kimaxoltuk, srácok. 10% esély a legendás vagy a duó minőségű áldásokra. Vastag bőr, ezt is kimaxoltuk. Plusz 50. Jó, és most spórolunk a sorsszerű tekintélyre, hogy tudjunk rerollolni. 34 szökési kísérletnél járunk. És abból 6 sikeres. És megy ugyanez a build. Let me see you now for what you truly are. Ja, mehet még egyszer ugyanaz. Így, simán. Hoppá! I'm through with father's dirty work. Végeztem apám piszkos munkájával. Okay. Unokaöcsém, meg akartam említeni, milyen különös volt, ahogy mostában valahányszor végre igen közel kerültél a kiszabaduláshoz, és aztán a kapcsolat hirtelen megszakadt. Gondolom valami sorscsapásért. Birodalmatok őre, Kerberos talán még hírnevénél is halálosabb. Pillanat.
Ma itt vagyok, srácok, csak beengedtem Adrit. Hóha! Hát... legyen ez a támadás, bár... nagyon rossz minőségű a ritkassága. Konkrétan az alap. De legyen ez. Shocking. És most, hogy ezt itt megcsináljuk... eddig szoktam menni, hogy meglegyen a mentés, mert nem tudom, hogy hol ment pontosan a játék. Úgyhogy itt így mentünk. Szuper! Azt mondja, hogy a 31. szökési kísérletünk az sikeres volt, és nézzétek, mennyi sötétséget szedtünk már össze. A proféciák teljesítésével. Hát legutóbb Jiu már másodikát játszottunk. Ez még mindig olyan vicces. Nagyon jól haladtunk, srácok. Proféciánkat teljesítettünk, nyomtunk Spear-es buildet. Nem volt a legjobb, meg sikerült összehozni egy Poseidonos boxolást, ami egyébként tetszett, de azzal még kísérleteznünk kell. Ugye most a következő ránunk az ilyen villámos lesz, utána meg majd megpróbálok ilyen, hát vagy Poseidonosat, vagy Dionysososat, vagy nem tudom, valami hasonlót összehozni, mert azok is amúgy jók, vagy Árészosat. Mindenféleképpen kell egy Athén és Dash, és a többire meg valami jót kéne építenünk, hátha összejön. Úgyhogy ez a terv a következő HD-szozást illetően, ami még nem tudom, hogy holnap lesz-e, vagy jövő héten, majd meglátjuk. Nagyban befolyásolja az, hogy sikerül a Diablo Immortals.